Üdv prepperek, vitézek, kormányzók, mesterek! Ugye legutóbbi kályhás videómban bemutattam magát a kályhát, kicsomagoltuk, illetve kiégettük. Ugye jelenleg itt őróla van szó. Ugye ebben a videóban pedig igazából meg fogom mutatni, hogy tervezem elhelyezni a lakókocsiba, illetve kicsit előre fogunk haladni ebben a témában. Úgyhogy gyertek és tartsatok velem! Nos, hát ő itt a mi kis kályhánk. Korábban már láthattátok, igazából még van is benne egy kis fa, amit már nem gyulladt vissza, mikor ráraktam. De ugye így néz ki a kis kályha. A hátsó füstgáz kimenete az egy ilyen négyszögletes lyuk, amihez vettem zártszelvényt. Ez ugye egy 40x80-as zártszelvény, hát próbáltam a legvékonyabb falvastagságút venni, ugye, hogy hamar átmelegedjen, úgymond a füstgáz, hamar átmelegítse a kéményt, és így ne szálljon vissza a füst. Hát a 2 mm-es a legvékonyabb, amit ilyen sima, egyszerű szénacélba gyártanak. Vagyis hát legalábbis ezt sikerült nekem beszerezni. És ebből vettem 3 métert, és jelenleg itt 1 métert láttok, hogy könnyebb legyen úgymond behelyezni, de hát a vastelepen levágták nekem úgy, hogy 1 méter és 2 méter, a fél szálat ugye a 3 méter, de hát láthatjátok, hogy valahogy így a derékszöget nem sikerült tartani nekik, úgyhogy majd ezt később le fogom rendesen vágni, de most egy kicsit lecsiszoljuk, hogy be tudjam rakni a hátuljába. Nos hát, és ez a zártszelvény, ez így fog bejönni ide a kéménynyílásba. Kicsit meg kellett kalapálnom, mert pupos volt ez a teteje. Úgyhogy így fog tulajdonképpen kimenni a füstgáz. Tehát nagyjából ezen a részen fog úgymond a kéménycsőbe kiáramolni. Úgyhogy alul fogok hagyni egy kis szikrafogót. Tehát egy kicsit lejjebb lesz eresztve. És 90 fokba fog belemenni ez a másik zártszelvény. Továbbá, hogyha készen vagyok, akkor ezzel a 700 Celsius fokig tűrő festékkel fogom átfújni az egész kéményt. Remélem, hogy elég lesz és nem fog berozsdásodni. Na, most pedig vigyük be a kályhát, és nézzük meg, hogy helyezzük el. Nos, itt láthatjátok azt a kis pultot, amire szeretném fölrakni magát a kályhát. Itt mellette van a mosogató rész, és nagyjából ezen a részen, itt már látszik, hogy ez itt a konyhaszekrény rész, tehát itt majd mindenképpen ezt az alsó részt le kell hőtükörrel szigetelnem, illetve lehet, hogy még egy alumíniumlemez is kerül rá. Itt végig ezt a hátsó takaró részt hőtükörrel, itt is hőtükör, plusz még egy ilyen járólap, már mindjárt megmutatom, hogy milyen járólapot vettem, és ugyanez ezen az oldalt is, tehát ott is le kell szigetelni. Ugye értelemszerűen ez a konnektort ezt meg kell szüntetni, ugye, illetve itt van nekem egy ilyen USB meg konnektorelosztó, de ez is meg fog szűnni. És ugye egy korábbi videómban, amikor a klímát kötöttem be, és ki kellett vágnom az egyik oldalát a lakókocsinak, akkor tulajdonképpen keletkezett ez a hulladékom, de ez most jól szemlélteti, hogy milyen panelből készül a lakókocsi. Ez ugye nem a vastag panel része, maga az oldalfalak azok lényegesen vastagabb merevítő elemekből, illetve panelekből lett összerakva. De azért itt lehet látni, hogy ugye tulajdonképpen ez a hungarószer, vagy polisztirol, ez ugye a 2 faros lap közébe van szorítva, az egyik oldalán ilyen mintájú, a másik oldalán olyan mintájú, úgyhogy nagyjából ez nem egy nagy szigetelő réteg, és ugye mivel hogy ez a anyag van benne, ez igen gyullékony is.
Úgyhogy ezért mindenképpen jól le kell szigetelnünk, és jól el kell határolnunk a kályha kimenetet magától a paneltől, ettől az éghető anyagtól. Na és akkor mutatnám is, mindjárt az első ilyen szigetelő réteg egy ilyen hőtükrös szigetelő lap, ami hőálló. Ezzel lesz kiburkolva ez az egész rész, és jól visszaveri a fény, de tulajdonképpen ezzel lesz itt az oldalfal is, illetve ez a hátfal is. És miután le lett szigetelve, utána egy ilyen, csak félre kell raknom a Power Station-t, utána egy ilyen lap, egy ilyen kőhatású járólapot, ami hát elég nagy. Ezt fogom szépen méretre vágni az oldalához, a hátuljához és az aljához. Erre nyugodtan eshet a szikra, ez szépen elviszi a hőt is, tehát biztos, hogy alatta nem lesz gyulladási vagy olvadási hőmérséklet, de azért az a hőtükrös szigetelőanyag még azért alá kerül, úgyhogy így tényleg nem fogja tudni átvinni a hőt. Magát a kályhát úgy akarom beépíteni, mint látjátok, így elég közel van magához a felső bútorzathoz, és egy lábos is éppen, hogy csak úgy nagyjából elfér, kb. Egy ekkora a lábos, úgyhogy nagyon kicsi itt a hézag. Azt tervezem, mivel ennek behajthatóak a lábai, ezért ezt a kis műanyagot, ami ugye a csőnek a takarása, végtakarást borítja el, ezt le fogom róla szedni, hogy ne olvadjon meg, hogyha visszahajtom és behajtom a lábait. Nézzük meg úgy, hogy néz ki. Na és így már mindjárt lényegesen több hely van, és a fölszálló hő az szépen el tud már itt keringeni, illetve nem éri akkor a hőterhelés a bútorzatot. És hát ugye így az alja, ugye még mindig továbbra is van egy kis légrés, tehát itt ez nem fogja átverni annyira a meleget, ugye a hamu, a parázs, mivel hogy lesz még itt is a szigetelés, amint említettem, illetve ez a vastag járólap. Ezek egyébként 60x60-as lapok, tehát ezek tényleg vastagok. Úgyhogy itt hátul, meg mindenhol a bútorzat le lesz ezzel a hőtükrös szigetelőanyaggal le lesz védve. Ez a rész is, ez a szakasz is itt a ajtó mellett, élvédő alumínium profillal. Az a terv, hogy itt ez a zárt szelvény, ez a 40x80-as zárt szelvény ki fog menni a falba. Tehát itt lesz egy négyzet alakú lyuk magában a szigetelésben is, és a falra helyezett járólapban is. Ugye a szigetelés az valószínűleg kijebb lesz vágva, mert hogy azzal együtt lesz kivágva a panel. Tehát egy viszonylag nagy lyuk lesz itt kivágva, kb. olyan hát a duplája, tehát 16x8 cm-es helyet fogok itt kivágni, vagy még többet is. Még ezt át kell gondolnom, de az a lényeg, hogy maga a kéménytől távol legyen a szigetelés. Úgyhogy itt fogok kiképezni egy olyan acélszerkezetet, ami nem fogja átvinni a hőt, de ezt majd mindjárt most rajzon meg is mutatom nektek. Na, ceruzát és papírt ragadunk, és akkor először is fölvázoljuk a szigetelő panel, tehát a lakókocsi oldalpanelját, ami ugye két merev lap között a szigetelőanyag, és hát ugye arra kell figyelni, és remélem, hogy ott, ahol ezt ki fogom fúrni, ott merevítő gerendák nem lesznek a falba. Kicsi az esélye, mert az ablak és az ajtó között fog elhelyezkedni, és úgy vélem, hogy a kettő közé már nem raktak be, de ha esetleg át kell vágni, akkor azt mindenképpen ki kell merevíteni. Na, tehát ez a kültér, ez pedig itt a beltér. Nagyjából, ugye itt van így kb. A padozatunk, és itt van a bútorunk, az körülbelül eddig ér ki, és maga a kis pultunk az pedig így kb. Eddig. Ugye itt van rajta a kis kályhánk. Ezt megpróbálom minél inkább távolabb rakni a faltól, tehát egészen addig, amíg ezen az oldalt nem zavar. És ugye itt a
40x80-as zárszelvénnyel ki fogok állni a falból. És ugye itt nyilván nagyobbra kell kivágnom a lyukat, mint ami maga a zárszelvényünk, hogy megfelelő távolság legyen. Ezt a távolságot egyébként hőálló szigetelőanyaggal fogom kitömni. És itt kívül a kéményt úgy szándékozom megcsinálni, most már is húzom össze, tehát hogy szépen elmegy nekem a kémény, és így lesz benne a kéménycső. Nyilván a tetejét le fogom fedni valamilyen megoldással, hogy az eső, hó ne tudjon beleesni. És ezt itt azért is hagyom benne, hogy ha jönne valami nagyobb szikra, vagy valami kipattanna, akkor az ide hújjon, és a húzat ne vigye föl. Úgyhogy kis aknaajtót nem akarok rárakni, mert amúgy is az a terv, hogy ez kimozdítható legyen a lakókocsi oldalából, és akkor, hogyha kihúzom, akkor szépen ki tudom belőle ütögetni a kormot, a lerakadó koszt rendszeresen. Valamilyen rögzítési pontot fogok, nyilván olyat, ami nem hőátvezető, és még rögzíteni itt fönt is, úgyhogy ezt még ki fogom találni, valószínű, hogy valamilyen akasztós, valamilyen kibontható, könnyen kimozdítható megoldást fogok kitalálni, hogy tényleg csak egy mozdulat legyen, akár fölakasztani és kihúzni az egész kéményt, hogy áttisztítsa az ember. Úgyhogy nagyjából így. Na ez itt a kérdéses rész, hogy ezt viszont hogy oldjam meg. Erről mindjárt készítek egy új ábrát, de még előtte most eszembe jutott, hogy ugye a burkolást, hogy megmutassam, tehát az a terv, hogy itt végig leszigetelem ezzel a hőtükrös szigetelőanyaggal, arra rájön a járólap, és itt fönt pedig ezzel a hőszigetelő hőtükrös anyaggal teljesen le akarom itt szigetelni, illetve ide erre a részre még egy alul terelő lemezt is föl akarok rakni, ami igazából a hőtükörhöz nem is ér hozzá, tehát valahogy úgy fogom ezt itt megszerkeszteni, hogy legyen mögötte jó nagy légrés, és az szépen így lesz itt fölszerelve, hogy szépen a fölszálló hő az igazából szépen így elterelődjön minden irányba. Úgyhogy ez itt ennek a terve. Na de, hogy lesz itt a falazatban, ezt is szemből fogom most rajzolni, tehát itt van nekünk a falunk, itt van a 40x80-as zárszelvényünk. Ugye ezt legalább ennyivel meg fogom itt növelni a kivágást, tehát lesz egy ekkora kivágásunk, és szét fogok vágni egy 40x40-es zárszelvényt a fal vastagságában, és itt egy ilyen amiben szépen meg tudom vezetni, egy olyan szerkezetet fogok építeni, illetve kívül is lesz egy zárszelvény szétvágva, ami ugye ilyen L-alakba fog ide szépen illeszkedni a külső falazatra, és ezt össze fogom kötni 2 darab betonvassal sarkonként, tehát egyet úgymond, most így térbe rajzolom, egyet itt, egyet pedig ott. És ezt az összes rést, ami itt van, ezt az egészet ki fogom tömni üveggyapottal vagy kőzetgyapottal. Megkérdezem, melyik hőállóbb, és azt fogom hozzá használni. Úgyhogy nagyjából ez a terv, és így könnyen kibecsúszkálhat a kémény. Na most ugye itt a belső oldalon, tehát ugye ez a belső oldal, ez a külső oldal, a belső oldalon itt maga a burkolatunk, a falburkolatunk az egyedül a lap lesz. Tehát, hogy itt tulajdonképpen belül csak a lap lesz pont erre a kémény nyílásra kivágva. Tehát kívülről nézve a lapnak az alsó oldalát lehet majd látni, és úgy fogom szépen kitömni a szigetelőanyaggal,
Kívül pedig valamilyen vékonyabb, még nem vagyok benne biztos, de talán egy vékonyabban kivágott, hosszan megvágott palatető lapot. Ugye hát ugye tudjuk, hogy azbesztet tartalmaz, ezért aztán veszélyes maga az áru, de viszont pont ebből tudjuk azt, hogy pontosan, hogy tűzálló. Így aztán a külső oldalt pedig ez a tűzálló borítás lesz. Valószínű, hogy itt ugye lesz itt legalább egy 5-10 centi, még pontosan nem tudom, de a fal és a kémény között, de itt azt tervezem, hogy itt egy jó darabig, ha nem is teljesen a tetejéig, de föl fog jönni ez az azbest lap, ami tulajdonképpen itt kívül magát a lyukat eltakarja, illetve beborítja. Úgyhogy aztán lehet, hogy ezt esztétikai szempontból még alumínium lemezzel még szépen le fogom fedni, hogy ott úgymond jól is nézzen ki. Úgyhogy nagyjából ezek a tervek, de most gyertek, megmutatom, hogy kívülről hogy fog kinézni a kémény. Körülbelül a kéményünk az valahol itt fog kijönni az ajtó mellett, kb. Ezen a részen, és ugye így vízszintesen fog kijönni, és erre merőlegesen, úgy, hogy egy kicsit lejjebb legyen maga a kémény, merőlegesen rá fog csatlakozni ez a kémény, ami ugye túl fog nyúlni a lakókocsi oldalán. Ezt úgy fogom ide föl rögzíteni, hogy mobilis legyen, tehát le lehessen róla szedni, tehát ennek lesz egy igen combos plusz súlya, de én ezt kiszedhetőre szeretném megcsinálni, pontosan azért is, hogy könnyű legyen, úgymond csak így kihúzom a kéményt, és szépen odavágom a földhöz, és szépen ki is kormolódik, így aztán biztonságos lesz a füstelvezetés. Tehát nagyjából ezek a tervek. Ha valakinek van valami jó ötlete, hogy mi az, amin változtassak, módosítsak, szívesen fogadok mindenféle tanácsot, írjátok meg kommentbe, vitassuk meg, hogy jó ötlete, amit mondasz. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, erőt, reménységet kívánok mindenkinek, a legközelebbi videóig, sziasztok!